Köszöntöm kedves nézőinket innen Szekszárd belvárosából, a Hotel Meroxból, és onnan is pontosan a Hotel Merox étterméből. Mellettem áll a Hotel Merox éttermének séfje, Vörös Krisztián. Hadd mutassam be. Üdvözlöm kedves nézőinket és leendő vendégeinket. És mivel itt vagyunk az étterem konyhájában, pontosabban kitelepült konyhájában, nem árulok el nagy titkot, hogy főzni fogunk ismét. Mégpedig mit fogunk ma főzni, Krisztián? Főzünk egy sütőtök krémlevest pirított tökmaggal és egy citromborsos lazacfilét ratatouille zöldségekkel. Vágjunk is bele. Ősz van, ősszel mi mást is főznénk, mint sütőtök krémlevest. Ehhez hogy állunk neki, Krisztián? Először is ugye egy jó sütőtökkel, ami apró kockára vágunk, és vörös hagymával együtt lepirítjuk, és utána pedig egy kis fehérborral visszaforralva uhára főzzük, és ízesítjük. Kis só, bors. Egy ekkora tök hány személynek lesz elegendő leves? Ez a tök jelen pillanatban 4 adagra elegendő, és nyilván ez minél több benne a tök, annál sűrűbb lesz, annál tartalmasabb lesz így a levesünk. Ami Krisztián neki is állt a sütőtök krémlevesünknek, én örömködök egy kicsit afelett, hogy egy ekkora tök egy 4 személyes családnak is elegendő, mert igaz ugyan, hogy itt vagyunk a Hotel Merox éttermében, és bemutatjuk a hotelt, de azért gondoljunk arra is, hogy akik néznek minket, esetleg el akarják készíteni ezt a levest. Érdemes nézni Krisztián kezét, mert igaz ugyan, hogy egy ekkora tök elegendő egy 4 tagú családnak, na de ilyen gyorsan valószínűleg otthon nem fogjuk tudni elkészíteni, még akkor sem, hogyha bevonjuk a családtagokat, hogy az egyik pucolja meg a hagymát és vágja gyorsan fá. Így van. Ez nyilván kell egy pár év tapasztalat is. Egy nagyon finom chardonnay borral fogjuk felönteni a hagymát. Ez egy nagyon fontos információ volt otthonra, hiszen hogyha sütőtök krémlevest akarunk készíteni, főleg itt Szekszárdon, akkor ne nagyon nyúljunk más borhoz, mint a mészáros chardonnayhez. Az lényeges, hogy mekkora kockákra vágjuk a sütőtököt, vagy ez később úgyis pürésítve lesz? Igazándiból pürésítve lesz, nincs sok jelentőség, hogy most egyforma a kocka, vagy különbözőek a kockák. De minél kisebb, annál könnyebb dolgom lesz aztán később, igaz? És belerakjuk a sütőtököt a hagymára, az utolsó darab tököt is bedugjuk. Köszönöm szépen a segítséget. Hát ez nem igazán sikerült. Tehát ezzel a tökkel tovább pirítjuk, és kicsit megfúlnak a tökök, utána felöntjük vízzel, ízesítjük. Tehát ilyenkor még semmiféle ízesítésre, semmiféle fűszerre nincs rajta, szükségünk. Nincs. Elegendő a chardonnay és maga a tök. Így van, így van, így van. Amikor elkezdjük pirítani, ahogy a tök kockák úgymond elkezdenek így a széle bepúlni, és elkezd foszlani, omlani, és elveszti úgymond azt a formát, amire vágva lett, és onnantól kezdve látjuk, hogy az már kellőképpen puha lesz. Nem szükséges lefedni a tököt a párolás közben, vagy nem. Párolódás közben, ja, mert nem pároljuk. Így van, ez nem párolt, hanem ez egy főtt leves, tehát nem muszáj lefedni, pont azért, hogy visszaredukálódjanak mind a bornak az íze, és mind a sütőtök is visszaredukálódjon teljes mértékben az ízben. Értem. És most már abszolút lehet látni, ugye itt teljesen jól a kockákkal, amit beszéltem az előbb, hogy teljesen szépen szétmennek a kockák. Kell egy kicsit a fakanállal rásegíteni ehhez? Nem kell igazándiból, a fakanál azért nagy segítség, hogy ne égjen le. Mielőtt a vizet hozzáöntjük, mennyi bort is öntöttünk hozzá? Hát én azt mondom, hogy 1 deci bor teljes mértékben megfelelő mennyiség, és azt szépen teljesen lehetett látni, hogy visszaforraltuk benne. Igen, és ahogy láthatják a nézők is, vizet azért bőségesen öntöttünk rá, nem csak annyit, hogy ellepi a tököt. Így van. Lényegében ez egy nagyon tömény leves, és nagyon laktató leves, annak ellenére, hogy nincs benne hús, nincs benne más olyan anyag, mégis egy tömény levesként tud szerepelni. Azért tudunk utána egy ilyen könnyű ételt tenni, mint egy lazacot. Így van, így van. Előbb a ratatouille zöldségnek állunk neki. Elmondtad, hogy ez egy francia lecsó. Így van, így Na van. most mi a magyar lecsót ismerjük, miben más ez? Az alapanyagokban, vagy az elkészítésben? Igazándiból azt mondom, hogy mind alapanyagban, mind elkészítésben is teljesen más. Na akkor lássuk. Mert ugye a magyar lecsóban nincsen cukkini, nincsen padlizsán, itt viszont abszolút van benne cukkini és padlizsán is, és nincs benne fűszerpaprika, amit ugye a magyar lecsóban viszont azért teszünk. Ugye először is kockára fogunk mindent vágni ebbe is.
Az egész padlizsánt fel fogjuk használni? Hát igazándiból nem. A padlizsán, ez egy szép nagy darab padlizsán. Nagyon-nagyon erőteljes íze van ugye azért a padlizsánnak. Egyben keserű is tud lenni, hogyha mind túl van pirítva netán, és viszont nagyon-nagyon jellegzetes az ízvilága. Van valami speciális fűszer, amit a padlizsánhoz szoktunk használni, hogy még inkább kijöjjenek az ízei, vagy őt inkább csak tompítani kell? Igazándiból tompítani lehet a kesernyességét, akár egy csipetnyi cukorral, vagy egy csöpp kis citromlével. És ebbe a lecsóba most kerül cukor vagy citromlé? Nem, mert ugye itt van több alapanyag mellette, mind a hagyma, mind pedig a cukkini, vagy a paradicsom, amik ugye a savasság, a paradicsomnak a savassága ugye ezt fogja segíteni benne. Tehát ez alá nem kell semmi, olajat öntenünk. Hát fogunk olajat önteni rá, egy keveset, egy kis olívaolajat teszünk rá, és akkor utána együtt pirítjuk az egészet. Nyilván, ha ezt lazac nélkül szeretnénk elkészíteni, akkor is ugyanilyen módon csináljuk ezt a francia lecsót. Természetesen itt igazándiból az, hogy mihez párosítjuk ezt a köretet, az már csak rajtunk múlik. Ez egy abszolút könnyed köretként tud szerepelni, bármihez, húsokhoz, csirkéhez, halhoz, nagyon-nagyon jó kis köretként tud szerepelni. És ez most kifejezetten a mai főzőműsorra szól ez a köret, vagy ez a francia lecsó, ez állandó szereplője a ti étlapotoknak? Jelen pillanatban még nem szereplője az étlapunkon, egyébként az új étlapon már szerepet fog kapni. Megtudhatunk még több információt erről az új étlapról? Igen. Te állítod ezt össze? Így van, én fogom összeállítani az új étlapot is már, és kicsit visszaveszünk közben a levest, mert nagyon forra leves. Főni, és lehet látni ugye, hogy milyen szépen színanyagban is kezd kioldódni. Jönnek a gyönyörű őszi színek. Van. Most tehetünk bele egyébként akkor a fűszereket, kis só, egy kis bors, Megéri, ténylegesen megéri őrlőfejes fűszertartókat venni, hogy frissen őröljen bele akár a sót is és a borsot is. Más íze lesz attól a levesnek ugye mindenféle főzőműsorban, ezt látni. Így van, teljesen más íze van, egy az ugye, hogy frissen van beleőrölve, eleve a borsnak is ugye a szeméből frissen van ráőrölve, ki a széttörve a borsszemek, tehát a sokkal intenzívebb maga a fűszer, mint hogyha már egy őrölt bors ott áll benne a fűszertartó. Értem. És még egy pillanatra, amit említettem, ugye a köri, azt nem kell belőle sok, mert ez viszont egy nagyon intenzív fűszer szintén. Jó? Tehát egy picit megszórjuk vele, és ez is plusz ugye megadja a színvilágot neki. És illatban is, hogyha már érzed esetlegesen, ugye a körit már abszolút jön. Jó, na, és tehát akkor a paradicsom. A paradicsomnál és az étlapnál tartottunk, amit te fogsz összeállítani, és aminek szereplője lesz a ratatouille. Így van. Ez szintén ugye mind halhoz, és amit említettem, ugye csirkéhez, szárnyas ételekhez abszolút dukál. Itt a hagymát viszont nem kell apróra vágni, mint ahogy az előbb a leveshez vágtam. Itt nyugodtan ilyen nagyobb darabokra, ugyanúgy, mint a többi zöldséget is. Így van, szépen rusztikusra, nagyra. És akkor most mehet rá az olaj, egy kis milyen olajat használunk? Olívolajat szoktam használni egyébként főzéshez. Abszolút vigyázni kell arra viszont, hogy ne extra szüzet használjunk főzéshez, mert viszont keserű lesz. Ugye a hő tűrés határa az olívaolajnak nagyon változó, és be tud keseredni szintén, és nagyon-nagyon rossz ízt ad az ételnek. Igen, jártam így egy párszor. Akkor az extra szűz olívaolajat mihez tudnád ajánlani viszont? Az csak is kizárólag salátákhoz, és amit nem kell hőkezeléssel készíteni, mert a hőkezelés ugye teljesen kihozza belőle ezt a kesernyés ízt. A lecsónkat mennyi ideig kell, és milyen hőmérsékleten? Azt ugye nem az a cél, hogy ott is teljesen szétfőjenek a zöldségek. Nem, így van, ezek roppanos zöldségek kell, hogy maradjanak, pont azért ugye, hogy mindennek kijön az a frissesség, a saját íze. Ennek ugye a főbb fűszere még a kakukkfű, friss kakukkfű. Amit szintén frissen célszerű hozzárakni. Kakukkfűvet rakunk hozzá, és egy pici petrezselyemmel még azért meg fogjuk fűszerezni. Miért nem rakjuk hozzá most rögtön? Azért nem rakjuk hozzá, mert rögtön ugye, mivel zöld, és mivel ugye friss,
hőnek hatására szintén el fogja veszíteni a színét, és mind ízben, hogy ha sokáig főzzük, kimegy belőle az íz, kifől belőle, és színben sem úgy fog dominálni, mint hogyha frissen rakom bele a végén akár. Egy pici fokhagymát még a ratatouille-ba tehetünk. Ez kicsit megroppantjuk a fokhagymát, ugye ezáltal sokkal intenzívebb lesz. És mennyivel gyorsabb, mint szeletelgetni. Igen. Ellenben utána egy picit még így fölvágjuk, és már is sokkal intenzívebb a fokhagymák az ételben. Lehet látni a levesen egyébként, hogy már így eleve kezd a sűrűségét megkapni. Ezt, hogyha le lesz turmixolva, még egy csöpp tejszínnel fogjuk a végén még lazítani, és ezáltal ugye meg lesz a krémessége is az egésznek, plusz egy pici vajat fogunk majd még belerakni. Csupa finomság. Ehhez a lecsóhoz miért nem nyújtunk hozzá még eddig fakanállal? Nem kell keverni? Igazándiból, ha van egy jó serpenyőnk, és egy jó mesterszakácsunk, akkor nem muszáj mindig mindent keverni, akár lehet nyugodtan ugye rázni. Ó, hát ez nekem már a palacsintánál sem szokott sikerülni. Így van, tehát azért mondom, hogy ezt nyilván a rutin és az évek majd az kialakul és hozzák ezeket a dolgokat is. Egyébként erre már rögtön rá tudunk tenni ízesítésként a sót, a borst, egy picit így megrázva, hogy azért közé is menjem. És amit még egy picit úgymond sajátosságként megspékeljük a ratatouille zöldségünket, egy paradicsomos fűszerkeverékkel, ami érdekességeképpen zöld. Akkor mégis, mitől paradicsomos? Szárított? Megszagolnád. Nagyon jó illata van. Van egy kis olaszos beütése annak az jutott eszembe, csak nem mertem mondani, hogy olaszos beütése van annak a fűszernek, amit egy francia lecsóra fogunk rátenni. Hogy de tényleg csak egy picit igazániból, ezzel fogjuk egy picikét megfűszerezni. Nem nagyon, mert tényleg nagyon intenzív ez a fűszer szintén. És megint jön a feldobálás? Milyen meleg Én azt mondom, hogy egy ilyen közepes és a teljes hő között kell a tűzhelyet használni, és akkor így nem is fog odaégni, ellenben nem is az van, hogy lassan pirul, mert akkor nem tud pirulni, hanem csak az összes folyadék kijön a zöldségből, vagy az adott húsból, és azáltal ugye akkor elveszti teljesen az állagát, jellegét. Tehát látjuk azért, hogy hőben teljesen jó. Tehát már az első fogásunk is, ha még nem is a végéhez közeledik, de jó úton tart. Nagyon-nagyon jó úton halad. Ha már szagláztam az előbb azt az isteni paradicsomos fűszert, akkor mikor jön a kakukfű? Most rakjuk bele a kakukfüvet a ratatouille-ba, és ugye abban is, a fűszerben is volt egy kis kakukfű, és plusz még frisset teszünk hozzá, ezáltal teljes mértékben friss ízt, illatot kölcsönöz. És egy kis petrezselyem zöldet is fogunk rátenni. Ezek is a te újításaid egyébként, vagy ez idénytől függ, vagy ez a francia letet? Én azt mondom, hogy idénytől is függ, de ez mind látványelem és ízellemként is pluszban tud szerepelni. Ezt nem kell apróra vágni, tényleg ugyanúgy, mint a többi zöldség, durvábbra vágva, és így csak rászorva teljesen szép színvilágot kölcsönöz. Így. Ups. Lényegében a levesünk elkészült, a pürésítésre vár, és ha megvolt a pürésítés, egy csöpp tejszínt fogunk és egy csöpp vajat fogunk rátenni, ami megadja, ugye, amit én mondtam, a krémességet és egyben a fényét az egésznek. De hogy ne szaladjunk ennyire előre, a leves azt tud várni, igaz? Addig, amíg a lazac is elkészül, hogy egyszerre tudjuk majd tálalni őket. Így van, egy gyönyörű szép norvég lazacfilénk van, ezt roston fogjuk elkészíteni. Igazándiból ugye lehet látni, hogy bőrös lazacról beszélünk. Ez fontos? Fontos, sütés szempontjából nagyon fontos, mert először mindig a bőrös felével fogjuk sütni a
bármilyen húsról legyen szó igazándiból, akár csirke vagy hal, mindig a bőrös felével kell először kezdeni a sütést. És ez miért fontos, hogy észben tudjuk tartani otthon is, hogy ne véletlenszerűen kerüljön a hús egyik oldala, illetve az egyik oldala a sütőre? Azért fontos, mert ugye, hogyha először a másik felét kezdjük sütni, akkor mind össze tudja húzni ugye az adott húst vagy halat, a másik fele pedig, hogy ne váljon le a bőre a halról. Amikor tálaljuk, előtte fogjuk ezt is frissen sóval és borssal ízesíteni, plusz, ugye, amit említettem, látható itt az a citrombors fűszer, ő lesz az. Ebben valóban van citrom? Így van, hát szabad meg, és abszolút. Van benne citrom. Nem kevés. Nem kevés, de mint nekem már színben rögtön a hal látni. is eszembe jut erről, hogyha beleszagoltam. Igen. Hogyha otthon nem jutunk hozzá, de citromborssal szeretnénk ízesíteni a lazacunkat, mit tegyünk? Igazándiból azt mondom, hogy frissen őrölt fekete bors, és citromnak akár a héja, viszont vigyázni kell, hogy a fehér része ne, hanem csak a héj részét hámozzuk meg, és azt jó apróra vágva, vagy pedig egy finom reszelővel reszelve csak a sárga részét tegyük bele. Most fogjuk rátenni egy pici olajat, igazándiból tényleg nem kell sok olaj rá, mert egy az, hogy nagyon-nagyon jó felülete van ennek a rossz sütőlapunknak, nem is kell, mint említettem, sok zsíradék alázat, hogy hirtelen tudjon úgymond pirulni, mindig a külső kéreg, ezáltal benne maradnak a szaft és az ízanyagok az adott jellegű húsnál. Jó, és akkor ezt ráhelyezzük, mint említettem, ugye a bőrös felével így, és ez szépen elkezd sülni, és más teendőnk nincsen most jelen pillanatban a levessel, mint hogy elzárjuk, és le fogjuk turmixolni, ezt egy kézi turmix segítségével, és utána pedig hozzáadjuk a tejszínt és a vajat. Tehát leturmixoljuk a levesünket, beletesszük a tejszínt, és egy kis vajat teszünk még hozzá, jó? És egy pici vajat teszünk. Még tovább turmixoljuk. Ez tálaláskor is ilyen habos marad? Így van, akkor is egy picit mindig tálalás előtt a krémleveseket, hogyha fölhabosítjuk, sokkal gusztusosabb és tápányosebb lesz az egész. Közben ugye a halunk, lehet látni, hogy szépen sül, az alsó része szépen kezd elszíneződni, és abszolút módon alá tudunk nyúlni. Ilyenkor, ha egy kicsit leragad, az nem probléma, mert azért a bőre rajta marad. Így van, igaz? így van, így van. Így van. Lehet látni, hogy azért szépen még megsült, és egy pici olajat azért még teszünk köré, hogy szépen tudjon sülni. Látszik a hús oldalán, hogy hol fehéredett ki. Akkor készül el mindkét oldalán a húsnak a sütése, hogyha teljesen átfehéredik oldalról? Így van, mert ugye az már jelzi azt, hogy maga a hús meg van sülve, és ugye lehet látni, hogy itt ugye még nincsen az alsó rész megsülve, ellenben ugye itt föl meg van sülve, itt már ez a rész teljesen át van sülve, és utána az oldalaira is fogjuk állítani. Egy kápia paprikát hoztam még. És mit csinálunk ezzel a kápia paprikával? Hiszen a zöldségek már mind elkészültek. Ez így van, viszont sokkal szebb látvány-elemként fog szerepelni, ha ezt a paprikát is egy picit fogjuk, és megpirítjuk. És hagyhatjuk így a magokkal, a szárával együtt. Így van, így van. És egy picit így szépen kis olajat teszünk még rá. Lassan tálalni fogunk. Még egy picit, amit említettem, ugye, hogy oldalára fordítjuk a lazacot. Hogyan fogsz segíteni a halnak, hogy úgy is maradjon? Hát itt Hát itt nem kell.
lehet látni, ugye, hogy ez már meg van sülve itt teljes mértékben, és gyönyörű szép. Ha belül egy nagyon picit rózsaszín marad ugye a lazac, az nem baj. Az nem baj, hiszen a lazac így van, rózsaszín. tehát ez akár egyébként nyersen is fogyasztható abszolút módon, úgyhogy ez nem okoz problémát. Hát tárolás előtt, mint említettem, turmixolunk még egyet azért a levesen, hogy igazándiból lehet látni a buborékot is benne, hogy mennyire szép habosak és laza szerkezetű lett így a levesünk. És említettél valamit, hogy tálalásnál még Így van. valamivel megbolondítod. Megy egy pici pirított tökmag a tetejére, így, és teszünk rá egy kis paprikaolajat. És ezt pedig csak így egy kicsit így finomítjuk. Ez csak a színe miatt, vagy még az ízbe is beleszól? Igazándiból ez csak azt mondom, hogy dekoráció és szín miatt, ellenben ez is ugye mindezzel a vöröses színével tükrözi az ősznek a jellegét. Elkezdjük tálalni, ugye, amit említettem előbb, a paprikát. Így. És jön a rattatói zöldségünk, ami ugye látszik, hogy amit említettem, hogy a paradicsom egy pici szaftosságot ugye adott neki, És a többi ugye a többi zöldség zöldség is pedig van. egészben van. Jó? A ratatouille-t rendszeresen paprikában tálaljátok, vagy ez Nem, megint igazándiból csak a megint csak desszertérségek? mind egy trendi, mind pedig ugye egy jobban mutató dologként tud szerepelni. És természetesen a paprikát magát is meg lehet enni. Abszolút módon, így van, abszolút módon. Jó, és akkor a lazacot is kitálaljuk, ugye, és így itt szépen középre. Egy pici citromborsot kap, ami már a meleg hatására ugye egyből intenzíven elkezd jönni a fűszer. Egy pici friss sót, minden citromkeresztet rakunk még. Sajnálom, hogy az iskolákban nincsenek főzőórák, legalábbis a lányoknak. Elkészültünk mindennel, elkészült az ételsorunk, és itt ülünk már a megterített asztal mellett. De mit kellene inni hozzá, hiszen itt vannak ezek a gyönyörű, de még üres poharak, és itt ül mellettem Mészáros Péter, a Mészáros család borásza, nem csak a család borásza, a Mészáros Péter borász, aki ajánlani fog nekünk most borokat. Sütőtő krémleveshez ezt is egy fehér kadarkát szeretnék ajánlani, az archoz pedig egy vörös kadarkát. Úgy gondolom, hogy ezek az italok jól passzolnak a Krisztián által lefőzött ételekhez. Mind a kettő ital könnyed, de mégis jól fogyasztható. Az ételek is talán így jól lehet a kettőt így párosítani. Akkor párosítsuk is a kadarkákat az ételekkel. Megkérem Krisztiánt, hogy hozza be nekünk a sütőtő krémlevest. Jó étvágyat kívánok hozzá! Köszönjük szépen! Megérkezett a levesünk, és most érkezik a bor. Könnyed, jól iható fehérbor. Ez a különlegesség, hogy ezt kék szőlőből készítjük. Ezt hogy lehet megoldani? Hát, Ez családi titok. nem titok, igazából Szexárdon ez már régi hagyomány, hát nagyapám is készített már. Az a lényege, hogy a kék szőlőt leszüreteljük, és nagyon korán elválasszuk a szőlőhéját a mustól. Így a szőlőhéjában lévő színanyagok nem tudnak kioldódni, ezáltal egészen világos mustot kapunk, és utána pedig úgy készül, mint egy hagyományos fehérbor, de mégis ugye kék szőlőből, ezért egy nagyon pikáns, különleges íze van. Egészségedre! Köszönöm szépen. Tényleg mástad egy kicsit. Igen, kicsit amatosabb ugye bor. Megérkezett a lazac ezzel az isteni francia lecsóval. Szerintem én ezt meg is kóstolom, hiszen nem mindennapi lehetőség ez számomra. Ajánlanál eddig ehhez valamilyen bort? Ugye tudjuk, ehhez is kadarkát szeretnél. A lazac is egy olyan étel, ami könnyedebb, jó lehető. És a kadarka és a szexádi kadarka is általában egy könnyed, jól iható vörösbor. Nagyon szeretjük a lazachoz, illetve a halételekhez. Ez egy hatalmas adag lazac hozzá a körettel. Ez most azért készült ilyen hatalmas adagban, mert Krisztián ennyit főzött nekünk a forgatás kedvéért, vagy nálatok ekkorák az adagok? Nem, nálunk ekkorák az adagok, és szeretnénk, hogyha mindenki jól lakna, jól lakva távozna az éttermünkből.
jó árérték arányba készítjük az ételeinket, borainkat. A borok is szinte pincéáron kaphatók az éttermünkben, és az ételeknél is igazából olcsó, de jó minőségű ételeket kínálunk a vendégeknek. Láttuk, hogyan készült az étel. Láttuk, milyen hatalmas adagok készülnek itt. Én magam részéről kóstoltam is, és hozzá bort is, úgyhogy csak javasolni tudom, hogy térjenek be ide a Hotel Marobsba minél többször. Addig is, amíg mi innen közel egy hónap múlva újra jelentkezünk. Péter, köszönöm szépen! Egészségedre!